Az elmúlt években fogalmazunk úgy, hogy sajnos már megszokhattuk, hogy új és új kihívások jönnek az agráriumban, és ez igaz az állattenyésztésre, de ez igaz a növénytermesztésre is. Még korábban volt a koronavírus járvány időszak, aztán nyilván a klímaváltozás is itt van a nyakunkon, de hát a száj- és körömfájás vírus is. Ez utóbbi a száj- és körömfájás vírus megjelenése, az ellene való védekezés hogyan érintette a hungrana termelését, illetve a gazdálkodását? Mit találtak ki ennek a vírusnak a kivédésére, vagy a vírusveszély csökkentésére? Mi ugye két területen voltunk érintettek, az egyik a teherautón bejövő kukorica okozott egy ilyen fejfájást, illetve a késztermékként vagy végtermékként gyárból kimenő takarmány alapanyagok, amik ugye állattartó telepekre mennek. És meg kellett akadályozni, hogy ezek a bejövő, illetve kimenő teherautók, az átmenő forgalommal akár behozzák ide a vírust, itt átmenjen egy másik autóra, aki átviszi egy telepre, úgyhogy ilyen fertőtlenítő kapukat, kerékfertőtlenítés és fertőtlenítő kapukat állítottunk föl, amennyire gyorsan csak tudtuk, illetve olyan intézkedést is hoztunk, hogy a sofőrök nem szállhattak ki az autóból, tehát próbáltunk digitalizálni megint mindent, ugyanúgy, mint a Covid idején. Ezzel gyakorlatilag meggátolva azt, hogy tényleg mi egy ilyen fertőzés átadó pont legyünk ebben az egész értékláncban. Ez a fertőtlenítési előírás egyébként maradt, tehát attól függetlenül, hogy reméljük legalábbis lecsengőben van a ragdószáj és körömfájás, ettől függetlenül marad az óvatosság? Az óvatosság marad, a berendezéseket megvettük, úgyhogy most már az a jó, hogy hát bármikor kell, akkor ezt azonnal föl tudjuk állítani. Igen, mi is azt gondoljuk, hogy most már talán túl vagyunk rajta, ugye most már bőven eltelt minden ilyen lappangási idő, amit figyeltünk eddig, és nagyon reméljük, hogy nem lesz újabb kitörés. Én azt gondolom, hogy itt példásan vizsgázott itt minden telep, illetve az egész rendszer. Ugyanakkor a kukoricatermesztésben az elmúlt években visszavisszatérő probléma az aflatoxin kérdése is, és új stratégiát is kialakítottak, gondolom én, ennek a problémának a kezelésére is. Ez most mennyire komoly kihívás? Növekvő mértékben és komoly kihívás. Tehát ugye először 2012-ben találkoztak a magyar termelők az aflatoxin problémával, aztán 22-ben volt egy nagyobb fertőzöttség, és most 24-ben, ugye tavaly szintén. Mi azt gondoljuk, hogy a szakemberek is azt gondolják, hogy most már ez velünk marad. Biztos, hogy eltérő mértékben, ugye nagyon függ az időjárástól, mennyire száraz, mennyire csapadékmentes az időszak, illetve területileg is, földrajzilag is különböző mértékben lehet velünk jelen, de jelen van. Úgyhogy ez egy komoly fejfájás. Nyilván nekünk ugye ez ott érdekes, hogy a takarmány termékeinkben, a takarmány alapanyag termékeinkben ez koncentrálva, dúsulva jelenik meg ez a toxin, amit beviszünk a kukoricával. Az egyéb fő termékeinken, tehát az izocukrokon, keményítőkön, alkoholokban ez nem jelenik meg, minden a takarmányvonalon marad. És nekünk ezért kell garantálni gyakorlatilag a toxinmentes árunak a befogadását. Aki tagja a kukoricakörnek, meg hallott a kukoricakörről, az már nagyon jó tapasztalatokat hallhatott ott előadások keretében, és mi is próbáljuk gyakorlatilag a következő időszakban ezeket a tudásokat átadni a termelőinknek, és egy új stratégia keretében másfajta hosszabb távú szerződéseket és együttműködéseket szeretnénk kötni a gazdákkal. Ennek a kidolgozása folyamatban van, ez nem egyik napra a másikra zajló folyamat, hanem ez egy hosszabb időszak. Szépen lassan lépésről lépésre szeretnénk haladni, és minél több termelőt így magunkhoz kötni. Tehát ebben lesz tudásátadás, lesz valami fajta integráció, akár termeltetés, mint mondjuk más növényeknél ezt már láttuk, vagy látjuk. Kukoricában ugye ez nem volt egy népszerű dolog, de azt gondolom, hogy a jövő a termelőknek is gyakorlatilag a biztos vevő, meg a biztos piac megléte érdekében, én azt gondolom, a termelők is változnak majd a hozzáállásukban, illetve a magatartásukban, és ők is már most is látjuk komoly jeleit annak, hogy érdeklődnek egy ilyen hosszabb távú együttműködésre. Mi egyrészt így szeretnénk biztosítani a mennyiséget és a jó minőséget is. Azt gondolom, hogy ez végül is hosszú távon mindkét félnek nagyon kölcsönös lesz. Mit jelent ez a termeltetési rendszer bevezetése? Még így is próbáltak elemezni, hogy termelőtől a fogyasztóig, ami Nyugat-Európában már jól ismert, gyakorlatilag dedikált területekre leszerződnek a termelőkkel, és akkor csak önöknek szállíthatnak, cserébe megpróbálnak minél nagyobb terméshozamokat összehozni, vagy hogy kell ezt az együttműködést elképzelni? Igen, ahogy mondtam, ennek a részletei még kidolgozás alatt vannak, de valami hasonlóra kell gondolni, így van. Érdekességképpen mondom, hogy ha minden jól megy, akkor hamarosan elkezdjük Magyarország legnagyobb biogáz üzemének az építését. És a biogáznak az egyik terméke ugye a biogáz, vagy a metán, hogyha azt tisztítjuk, a másik terméke pedig az a barnalé, ami nagyon értékes ásványi alapanyagokat tartalmaz. Mi ezt leszárítjuk, granuláljuk, és egy ilyen műtrágya-szerű kinézetű
biotrágya lesz, és ezt is be akarjuk vonni ebbe az egész folyamatba, hogy nekünk van egy olyan kicsi karbonlábnyomú zöld biotrágyánk, amit cserébe oda tudunk adni a gazdáknak is például. Szóval ez egy ilyen nagyon komplex megoldás lesz, egy komplex rendszer. Azt gondolom, hogy néhány hónapon belül már meg lesznek az első szerződéseink is. Az elmúlt 5 évben úgy tűnik, hogy csökken a vetésterület kukoricában idehaza. Gondolom, ennek sok összetevője van. Említette ezt a biogáz üzemnek a melléktermékét, ezt a bioműtrágyát. Ennek a felhasználása adott esetben javíthatja a hozamokat, tehát ebben bíznak, vagy inkább a környezetvédelem miatt fontos ez? Én azt gondolom, ez a környezetvédelem miatt nagyon fontos, illetve hát ugye elég szigorú előírások vonatkoznak most már a termelőkre is a tekintetben, hogy a műtrágya mértékét is csökkentenie kell, és helyettesíteni valami fajta zöld talajjavítóval, vagy trágyával. Nyilván ugye állateredetű trágyát most már nem nagyon szoktak kiszórni, de az ebből készült, szárított, granulált termékeket azt akár lehet is. Ez tekintetben alapvetően nyilván a műtrágyának nagyon jó beltartalmi tulajdonságai vannak, viszont a karbonlábnyoma meg a környezeti hatása az nagyon nagy. Azt gondolom, ez is egy ilyen hosszabb távú folyamat lesz, amíg abból gyakorlatilag kicsit kevesebbet, még egyéb zöld termékekből kicsit többet használnak a gazdák. Ugye már most is nagyon sok termék elérhető a piacon, és most is nagyon sokan élnek ezzel. Ezeknek a termékeknek minden hasznos előnyével együtt. Hasznosabb lehet egyébként hosszabb távon ilyen terméket használni, mint a klasszikus műtrágyát, mert volt olyan szakértő, aki úgy nyilatkozott nekünk, hogy a túlságosan klasszikus műtrágya az azért sem feltétlenül annyira hasznos, mert elég hamar komoly metánszivárgás van a földből, magyarán a hatóanyagnak gondolom én, egy jelentős része elpárolog a földből. Igen, hát ugye az időjárás itt is nagyon-nagyon fontos, hogy milyen időszakban, mennyire csapadékos és hőmérséklet időszakban szórjuk ki a műtrágyát. Ennek van abszolút pozitív egyéb hatásai is, természetesen a beltartalmi értéken kívül. Hát meglátjuk. Ugye most fogunk indulni ezzel a projekttel, minden igaz, akkor 2 év múlva már ez a termék készen lesz és elérhető lesz a gazdáknak. Mennyire érződik az önök termelőinél, vagy akikkel ugye kapcsolatban vannak a klímaváltozás hatása? Tehát mennyire kell egyre inkább ezzel is foglalkozni, úgy értem, akár tervezett mezőgazdaság révén, vagy akár öntözéssel? Mik ebben ezzel kapcsolatban a tapasztalatok? Én azt gondolom, hogy Magyarországon óriási hatásban, óriási mértékben érezhető a klímaváltozásnak a hatása. Ugye azt szokták mondani a szakemberek, hogy gyakorlatilag most Magyarországon olyan klíma van, mint Bulgáriában a 70-es években. Szóval kicsit tolódik északra ugye ez az égöv, vagy az éghajlat, ami nyilván a kukoricában egy nagyon nehéz és komoly kihívás jelent, hiszen a kukorica van a legtovább kint, mondjuk a napraforgóval, de a kukorica van legtovább kint a földeken, és pont telibe kapja azt a száraz időszakot, ami mostanában ugye gondot szokott okozni, ez a július-augusztus, tehát a virágzás utáni, vagy éppen a virágzáskori időszak. Hát rengeteg tennivaló van, akár az öntözés, akár a talaj csapadék megtartó képességének a növelése, akár egyéb diagnosztikai dolgoknak a felfejlesztése, stb. Tehát rengeteg eszköz van. Az elején említettem ugye a kukoricakört, ott nagyon-nagyon jó tanácsok kaphatók, illetve tudásmegosztás kapható gyakorlatilag a tagok között, akik azt mondom, hogy nagyon példaértékűen termelnek, akár kukoricát is, nem csak mást is nyilván, de főleg kukoricát. És most az az időszak jött, hogy igenis tanulni kell, és eltérően kell gazdálkodni különböző járásokban, különböző régiókban. Mindenkinek tudni kell pontosan milyen talaja van, mire van szüksége a talajnak, hogyan tudja ott a lehető legjobban megtartani a nedvességet, és ha van lehetősége öntözést kiépíteni, akkor azt gondolom, hogy ez egy kötelező dolog, még akkor is, hogyha mindenki mondja, és tudom, hogy most sokat fog kapni, hogy nagyon nehéz, drága az engedély, bonyolult, állami feladat kell, hogy legyen ennek az egyszerűsítése, termelőknek pedig ezzel a lehetőséggel élni kell. Tudom, hogy nem mindenhol van ilyen lehetőség, de ahol van, ott én azt gondolom, ezt nem szabad elszalasztani.